Üdvözöljük a kedves nézőket, sziasztok! Hello, sziasztok! Marcival az MMA világ elmúlt egy hónap történéseit fogjuk átbeszélni, és akkor kezdhetjük is. Most is az UFC-vel fogunk ugye kezdeni. Megvan az UFC első csehországi bajnoka, Jiří Procházka, aki a veterán brazilt Glover Teixeirát győzte ugye le, és mondd el kérlek, hogy ez a rear naked choke, ez a hátsó folytás, ez miért volt olyan nagy dolog ezen a mérkőzésen? Amivel ezzel fejezte be. Ez volt az a technika, amivel valójában lefolytotta az ellenfelét, Glovert. Egy érdekes hátsó folytás volt, mert nem voltak beakasztva a lábai, tehát hátsó folytásnál az a lényeg, hogy kell valami támaszték, hogy befolytsa, vagyis hogy betámassza a másik embert a folytáshoz. Itt nem volt, viszont le lehet folytani úgy is, hogy nincs betámasztva, ezt mutatta meg most Izsi, de nem az a papírforma. Erre akartam célozni ezzel. De igazából az a egész meccs egy nagyon érdekes dolog volt. Tehát, hogyha valaki először, tehát élőben nézte valaki, akkor ugrándozott, meg örjöngött, tehát brutális energiái voltak annak a meccsnek. Ha lehúzod a hangot, és elkezded figyelni, hogy valójában technikailag ott mi történik, akkor óriási fekete lyukakot lehet fölvélni mind a két versenyzőnek a bunyójába, főleg a földharcba. Olyan amatőr hibákat követtek el, valószínűleg azért, mert annyira akart mind a kettő bizonyítani, annyira akartak menni, annak ellenére, hogy Glover egy nagyon tapasztalt, tényleg John Jones-szal is bunyózott, 10 éve már lassan szerintem. Volt neki szintén övér meccse, tehát ő már nagyon régóta, ő már 10 plusz éve a élvonalban van. Míg Izsi egy föltörekvő, egy nagyon nagy tehetség szerintem, akivel nagyon nagy potenciált is látok, hogy hosszabb ideig tudjon bajnok maradni. De ugye jóval kevesebb tapasztalattal rendelkezik, főleg földharcban, és mégis feladásra tudott kényszeríteni egy ilyen veteránt, egy ilyen jiu-jitsus veteránt, mint Glover, és ezért is gondoltam, hogy ilyen nagy dolog volt, hiszen alapból, aki ilyen tömzsibb alkatú, mint Teixeira, ugye, meg ennyire tapasztalt, hát ezt nagyon-nagyon össze kell jönni a dolgoknak, és jó képességekkel kell rendelkezni, hogy ilyet össze tudjon hozni, ilyen folytást. Valamilyen szinten én azért a szerencsének is tudom, nagyon beakadt az a kéz a nyakra, tehát nagyon át tudta nyomni, és észrevette, hogy hoppá, ez ott eddig nem akadt be ennyire, most meg wow, és azért gyorsan lefolytotta. Tehát valamilyen szinten szerencsének is mondhatjuk, valamilyen szinten meg kell nézni, hogy hányadik menetben volt. Tehát a meccs végén volt már, ami azt jelentette, hogy egy végigbunyózott 20 perc, több mint 20 perc után történt ez, ahol már simán lehet egy pár másodperces, egy két levegővételnyi kihagyás, és az pont elég volt Izsinek ahhoz, hogy egy ilyet be tudjon húzni. És el is ismerte Glover, hogy ott hiba volt, földharcot, tehát hogy belemenni a földharcba, és ezt szerintem minden néző látta igazából, hogy itt azért össze kellett jönni a dolgoknak, hogy ilyen eredmény szülessen, és ezért is már visszavágóról beszélnek, hogy Glover ezt egyből megérdemelni. Jiří is azt nyilatkozta, hogy ő simán megadja Glovernek a visszavágót, tehát hogy azzal nem lesz neki problémája, hogy egyből ő veled, az első címvédése az konkrétan a Glover Teixeira ellen legyen. Ami mindenképpen egy nagyon izgalmas visszavágó lesz, én nagyon-nagyon várom már. Jól van, szerintem menjünk a következő mérkőzésre. Hölgyeknél volt egy nagyon-nagyon nagy nevezetű párosítás, úgymond. A kínai Zhang Weili és a lengyel Joanna Jedrzejczyk, ugye, 52 kilóban bunyóztak, viszont mielőtt elmesélnénk, hogy mi történt ezen a meccsen, meg kell említeni, hogy tehát ugye ez egy visszavágó volt, ez a második meccsük volt. Az első alkalommal viszont ők 25 percig hihetetlenül intenzíven oda-vissza püfölték egymást, és talán azóta is azt emlegetik a minden idők legnagyobb női meccsének.
Igen, tehát ebbe az egész meccsbe úgy mentünk bele, hogy hatalmas hype volt, mivel az előző meccs arra adott okot, hogy nagyon várjuk ezt a meccset. Hát Zsuannának nem teljesen úgy alakult a meccs, ahogy szerette volna. Ez egy érdekes dolog, mert ő letette ugye a kesztyűt, lejöjjük a poént, tehát a profi karriert befejezte MMA-ban. Igen, miután. Ezt úgy szokják, az egy ilyen szokás a UFC-be főleg, de máshol is láttam már. Leveszi a kesztyűt, és leteszi a ketrec közepére, meghajol, és ezzel úgymond hivatalosan is a profi karriert abba hagyja MMA-ban. Nem mutatott jó formát Joanna, tehát a kínai sokkal jobban föl volt készülve, mint fizikálisan, mint az álló bunyójába, és hát megverte. Nem lehet ezt nagyon szépíteni. Olyan ütéseket, olyan pontosságú és mennyiségű ütést tudott bevinni rá, hogy egyszerűen a teste feladta, és valamilyen szinten én ott a lelki dolgokra is tudnák menni, hogy ő már éreztetett. Most nem tudom, hogy azért volt benne, ha vesztek, akkor hagyom abba, vagy már amúgy is abba hagyta. Lehet, hogy már szerződésileg ez volt az utolsó meccse, és már úgy volt vele, hogy jó, bunyózzuk le, azt elég volt. Igen. A KO pedig egy spinning backfist technikával történt, ezt elmagyarázod, kérlek? Igen. Tehát lehet első, vagy hátsó kézzel is spinning backfistet. Az azt jelenti, hogy a ökölbaszorított kéznek ezzel a hátsó, tehát a magamhoz képest a hátsó részével, ezzel a vonallal a csukló és a új közöttivel ütöm meg. Fordulatból. Fordulatból. Tehát a fordulat, a csípőm, ahogy fordul, az adja meg hozzá az erőt. Viszont a másik oldala ennek, hogy nagyon pontosan kell megütni. Tehát nagyon sokszor látunk ilyet, megsúrolja, elkapja csak éppen a fejet, nagy, tehát kisebb ereje van, mint egy ütésnek. Viszont, hogyha pontosan állkapocsnak valamelyik részére, általában erre a külső részére, tehát előre ugye nem szokunk kapni, csak egyenes ütést, és pont ezért, ha jól eltalálja, akkor KO is lehet belőle. Itt ez történt, nagyon pontosan eltalálta. Igen, Zsuannának is lejjebb volt a keze, szerintem nem is számított rá, hogy ott fordulatból fog, mert egész meccs nem úgy ment, tehát előre, hátra mozogtak picit oldalra, és utána volt az, hogy a semmiből dobott Zhang Weili egy spinning backfistet. Így van, és tényleg, hogyha valaki egy nagyon komoly női bunyót szeretne megnézni, akkor főleg az első Zhang Weili és Jedricek meccset ajánljuk, ahol... Meg Zsuannának akármelyik meccsét. Tehát ő eddig hatalmas név volt a női MMA-ban, és minden meccsét élmény volt nézni. Tisztelet előtte, ennyi volt benne a profi karrierjébe. Nagyon szép karriert futott be szerintem. Egyértelműen. Rendben, a következő meccs, amiről beszélni fogunk, az szintén egy női mérkőzés, Valentina Shevchenko és Tayla Santos, ami az egyel feljebbi súlykategória, flyweight, ugye magyar megnevezett, továbbra sem sikerült találni, 56 kilóban bunyóztak. Na most a technikai dolgok, Shevchenko 7-szer is megvédte a bajnoki övét, egyhangú pontozással, viszont rengeteg kritikát kapott ez a bizonyos 49-46-os egyhangú pontozás. Például rablásnak nevezték, meg olyanokat mondtak, hogy ki kéne rúgni a felelős bírót, és ezt nem csak valami random hejterek, hanem UFC harcosok, tehát igenis nagy hanggal rendelkező és alapos vélemények, úgymond. Ehhez mit szólsz? Ugye bajnoki övről van szó. Én megint csak azt a régi mondást tudom visszahozni, hogy ha bajnok akarsz lenni, akkor többet kell csinálnod, mint a bajnoknak. Na most ez egy érdekes kérdés, hogy többet-e csinált, mint egy bajnok, ha a pontozó táblákat nézzük. Földön mindenképpen többet csinált. Tehát sikerült neki levinni, és két meneten keresztül is egy hátsó pozícióba tartani Shevchenko Santosnak.
viszont lekopogtatni nem tudta. Tehát volt egy nagyon jó defense, egy védekező része Shevchenko játékának. Elsőt még megértem, másodszor nem szabadott volna Santost odaengedni. Tehát Santos jobb volt földön, én ennyit tudok hozzámolni, sokkal jobb volt a kontrollja, amikor Shevchenko próbálta levinni, abból is ő jött ki mindig jobban, viszont... És az álló harc meg akkor szerinted nem volt annyira egyértelműen Shevchenko, hogy neki kellett? Nem, tehát nagyon kontroverzális az, amit mondtál, azért, mert tényleg olyan nevek, meg olyan kommentátorok is azt mondják, hogy lehet, hogy ennek más kimenetelőnek kellett volna lenni. Nehéz megítélni. Tényleg, amikor ott vagy egy meccs hevébe, és te bíró vagy, és neked azt meg kell ítélni, nyomkálod, hogy oké, ennyi ütés, megnézed, fölírod. Akkor figyelik a földharcot, az oktagon kontrollt. Tehát azért nem kis felelősség, és ezeknél a nagyon szoros meccseknél ez mindig így jön ki, tehát hogyha elvették volna Shevchenkótól az övet, akkor meg azt érzem, hogy az lett volna a médiába, hogy miért vették el tőle, hisz nem is csinált annyival többet a brazil. Tehát mindig valakit fognak támadni. Földön egyértelműen jobb volt, de az egész meccset, hogy annyit tett volna, hogy megérdemlie az övet, ott nagyon, nagyon szűk az a rész, ami ez szerintem szinte egyéni vélemény. Közvetetten érintjük a pontozás jelenségét is az MMA-ban. Szerinted jól működik ez a mechanizmus? Nem működik jól, de nem találtak ki még jobbat. Tehát, hogy nem tudsz igazságosabban pontozni ettől. Itt utána már csak az lehet, tehát maga az, hogy a ütéseket, rúgásokat, ugye a tiszta ütés és a tiszta rúgás számít pontnak. Valamennyit lehetne, sokszor látjuk például a földön, nagyon most ezeken a meccseken is volt, lent voltak egy guard pozíciós, ilyen nagyon aprókat kezdte ütni a fejét. Azzal nem az volt a célja, hogy bármit elérjen, hanem ugye a pontozó tábla, mert ez ugye tiszta ütésnek számít. Lényegtelen, hogy harmad gyönge ütések, de tiszta ütésnek számít, tehát szedi a pontokat, úgymond vele a versenyző. Ez annyira nem tartom jónak a sport szempontjából. Csak megint mi alapján, itt honnan tudja egy pontozó bíró megítélni, hogy mikor volt erő abban a ütésben, hátra megy a fej? Miért? Valaki nem állhat bele annyira, hogy ne látszódjon, hogy az nagy ütés volt? Tehát az a baj, hogy nagyon, nagyon nehéz megítélni, és ahogy előbb mondtam, ennél jobbat nem sikerült még egyelőre kitalálni. Értem. Viszont sokat vitatott téma, ugye? Szóval meglátjuk, hogy majd a következő időben, hogy fejlődik a sport, tehát ahhoz képest, hogy az első UFC-ken még lehetett hajat tépni, meg lehetett focirúgással fejbe rúgni valakit földön, ahhoz képest szerintem nagyon messzire evolválódott ez a sportág, és nagyon csiszolódik. És ez a folyamat még jelenleg is zajlik, mivel ennyire fiatal sportágról van szó. Jól van. Az utolsó UFC bunyó, amiről itt most beszélni fogunk, Alexander Volkov és Jarzinho Rosenstrike, ugye nehéz súlyú párosítás. Volkov technikai KO-val győzött, és itt most megint kicsit nem is annyira a meccsről fogunk szerintem beszélni, hanem inkább erről a technikai háttérről. Ugye volt ott egy nagyon szép jobb egyenes, ami egyértelműen megingatta Rosenstrike-ot, viszont nem tudom, az első reakcióm az volt, hogy korai megállítás volt a bíró részéről. Igen, tehát, hogy beszéljünk, Volkov egy olyan bunyós, aki távolról kihasználja a hosszú kezeit, hosszú lábait, és ha megnézed, nagyon magas ember, mégis nagyon vastag combok, nagyon erős. Tehát őneki az ütése, meg a rúgása is brutális erőt képes kifejteni közben. Rosenstrike meg az a bemegyek, és bent fogok dolgozni, főleg ütésekkel, és azzal próbálkozott is. Most megint egy olyan dolog, amit mondtál, hogy ugye van a... Tehát elszállt az a jobb egyenes. Azt pont hátulról mutatták, tehát teljesen elő volt a keze, válla is jó helyen volt, csípője kifordult, az egy gyönyörű, tiszta és nagyon erőteljes ütés volt.
Mi, nézők, kamerán keresztül láttuk, hogy mi történt ott. Igen, én is úgy láttam, hogy még puttyant le, de itt voltak fönt a kezei, tehát még bírta volna az ütés, és lehet fölkelt volna, vagy valami földharc technika lett volna belőle. De ott volt a bíró, aki meg nagyjából ilyen 2 méteres távolságból látta azt a illetőt. És lehet, hogy ő látott valamit, úgymond azon a szemein, hogy fölmentek neki, vagy hogy kezdi elveszteni az eszméletét. Tehát a bírónak mindig, ugye az ott van nagyon közel, mindig jobban látja, hogy mi van a versenyzővel. Én is azt mondom, hogy ha hagyta volna tovább, akkor csak földön lett volna a ground and pound, és utána ugrott volna közéjük. Tehát nem is volt, ha jól tudom, olyan, hogy rablás, vagy hogy minek minősítették volna. Tehát nem reklamált senki. Kicsit vonta a vállát a Rosenstrike, de úgy nem érezte ő se szerintem, hogy jogtalan volt a közbeugrás. Értem. Szóval akkor elmondhatjuk, hogy ez egy abszolút pozitív jelenség, hogy a bírók mondjuk így az elmúlt években már hamarabb hajlamosak megállítani egy meccset, hogyha látják, hogyha vége fele közeledik. Igen, mert hogyha megnézünk egy profi bunyóst, mi az érdeke a profi bunyósnak? Elsősorban nyerjen. Másodsoron meg, hogy meccseljen. Ha minden meccsen olyan szinten megverik, hogy egy évig nem bunyózhat, az ő neki pénzkiesés is, karrierjében is törés. És egészségben. És persze a legfontosabb egészségben, tehát kell védeni mindig annak a bunyósnak az egészségét. Igen, vannak olyanok, amikor én úgy mondom, hogy kikloffolják egymást, mint hétvégén a húst, amikor kloffolod, mert úgy néznek ki a fejeik, tehát azóta rengeteg sok erősítéstől nagyon el tudnak torzulni. Jó, ez persze benne van a sportban, tehát ez ezzel jár, de ha már azt látja a bíró, hogy az a másiknak már nem segítene az, hogyha ad még neki egy 5-6 másodpercet, csak rontaná a helyzeten, akkor én azt mondom, hogy jogos és helyes, hogy közbeugornak és megállítják. Ezzel védve az egészségét, a karrierjét. Rendben, hát akkor átugrunk a hazai szcénára. A Champion Fighting szervezeten belül, vagy rövidebben CFT szervezetében lett bajnok Tóth Andris egy nagyon izgalmas oda-vissza meccsen, és háromszög folytással sikerült ugye feladásra kényszeríteni az ellenfelet. Nem ugornék ennyire előre, visszamennék a meccs legelejére is. Nagyon fel volt készülve Andris ellenfele Andrisra. Első, amit csinált, hogy elrúgta neki a lábának az alsó részét, tehát calf kicknek szokják mondani, most nagyon divatos lett amúgy a UFC-ben is. És hatékony. És nagyon hatékony. Valójában megtántorította Andrist abban, hogy tudjon fejre rúgni. Ami neki ugye specialitása karatés lévén. Igen. Nagyon jól kihasználta ezt, és mindjárt bement vele közelre dolgozni. Tehát szerencse, hogy Andrisnak azért van valamennyi földharc tudása is, tehát nem volt problémája, tudott vele küzdeni, de annak ellenére, hogy én ugye Andrisnak a sarkába voltam, és láttam közelről az egészet, én azt láttam, hogy veszt Andris pontozó bíróknak a tábláján mindenképpen, mert a levitelek mind az ellenfélé voltak. Meg kontrollálta is a földön. Kontrollálta is a földön, és többet is dolgozott földön. Andrisnak annak ellenére volt egy jó átfordítása, stb. És a végén már kiabáltuk neki, hogy kezdje el dolgozni, kezdje el jitsuzni, és akkor kezdte nézni azt a jobb kezet. És ugye háromszögnél az a lényeg, hogy az egyik kezet kinyomom, és a lábomat teszem a nyakába. A másikkal pedig fölülről bezárom. És akkor egyik oldalról lényegében a láb hajlatoddal folytod, másikról igen, meg a saját keze folytja. Igen, ugye? Tehát a saját kéz jön be átellenbe, itt ugye a saját válla folytja az embert, másik oldalon meg, ahogy mondtad, fent van a láb, és annak az összessége úgymond kényszeríti feladásra az illetőt. Feltette Andris a háromszöget, azért az nem olyan könnyű, most felraktam a háromszöget, és akkor megvan. Főleg amikor már,
hogy is mondjam, már több ideje bunyóznak, és már izzadtak is. Igen, tehát az izzadság csúszást is eredményez, és azt fenn kell tudni tartani azt a háromszöget. Próbált is belőle szabadulni, de hál' Istennek eléggé. Tehát ott az a lényeg a háromszögnél, hogy körözben van a kéz. Ha körözben van a kéz, akkor nagyon nehéz kihúzni. Ha itt van hátul, vagy itt van lent a könyök, tehát a könyök pozíciója is számít, akkor van esélye a másiknak szabadulni. Ha be van csukva az a háromszög, nem mindjárt fogja az illető lekopogni, de mivel el van nyomva mind a két nyaki ütőér, ezért folyamatosan fogy az oxigén az agyból, és itt is azt láttuk, hogy kellett pár másodperc, még pörögtek ott a földön, de pár másodperce utána megtörtént a kopogás, mert egyszerűen jól be volt csukva az a háromszög. Úgyhogy ezúton is gratulálunk Andrisnak a bajnoki övhöz, és csak itt tovább. Hatalmas gratula. És gratulálunk Nagy Pestának is, aki szintén győzött technikai KO-val, és az is egy intenzív, fárasztó mérkőzésnek. Az ellenfele mindjárt nekifutott, és nyomta neki a ketrecnek, kihasználva fizikai erőfölényét, csak az volt a probléma, hogy elsavasodott az ellenfél. És erre volt fölépítve amúgy a játékunk is, tehát ezt Gróf Lóránt, Peste edzője is ezt mondta neki, hogy nem mindjárt az első menetbe adja ki magából a fizikailag a teljesítményt, hanem várja meg, míg elsavasodik az ellenfél, és utána kezdjen el dolgozni. Addig próbálja meg átvészelni minél kisebb erőkiadással, meg a kondinak a kiadásával a menetet. És itt is érdemes lenne megemlíteni a bírói tevékenységet, ugye, mivel ez ugye amatőr esemény volt, és még előbb az imént itt beszéltünk róla, hogy lehet, hogy hamarabb meg kellett volna állítani. Nem lehet, hanem biztos. Tehát... Hogy nézett ki az ellenfél a meccs után? Hát... Azt hematómának hívják, nem tudom. Talán vérömleny. Vérömleny. Amikor... Megtelt neki itt a feje, és egy elég nagy púp keletkezett ezen a részén a fejének, és az a meccs végi ütésektől azt szerintem el lehetett volna kerülni, mert igazából amikor már valaki a földön fetreng úgy, hogy ütik, és a kezeivel nem védi a fejét, főleg amatőrben én ott abban a pillanatban állítanám le, mert nincs értelme, csak az egészsége megy tönkre annak az illetőnek. Bíró, nem tudom, lehet nem úgy látta, hogy ott még történt, hát esetleg valami, nem tudom, én... A ketrec mellől úgy láttam, hogy vége van a meccsnek, és egy jó 5-6 másodperccel a meccs vége előtt kellett volna leállítani. Lehet nem abból a szögből nézte a bírót, tehát nem akarom mindjárt a bírót szidni, mert nem, de biztos, hogy hamarabb kellett volna megállítani azt a meccset, mert már nem volt értelme azt a sok ütést elviselni. Még egy érdekes ilyen tünetet, vagy hogy mondjam, vagy következményt láthattunk a meccs után a Pesta ellenfelén, hogy így be volt ugye húzódva, és az minek a következménye, azt mi eredményezi? Valószínűleg ugye hát a testfölépítésén is lehetett látni, hogy sokat jár edzőterembe, tehát fitnessbe, súlyokkal sokat edz, és elsavasodott. Amikor elsavasodik egy izom, kicsit olyan érzés, mintha görcsbe rándulna a kezed, vagy a lábad, vádlid, az biztos rándult már görcsbe. Igen. Tehát nem ennyire intenzíven, de valójában ez történik, és olyan érzés, mintha elrövidülnének például a nyaki, a csukjás izmod, a hátizmod, és így összehúzott valójában tőle. És akkor már ütni se tudsz igazából. Nincs meg az a rugalmasságod, ami kell mind a ütésrúgáshoz, mind a birkózáshoz. Ezért is tudta szerintem Pest többször is kirúgni lábalól az ellenfelét. Minden esetre akkor leszögezhetjük, hogy amatőr bunyókon még fokozottan kell ügyelni az egészséget. Igen, tehát a fiataloknál ugye ott van a lábszárvédő, vagy a fejvédő is, meg nem a 4 unciás MMA kesztyűbe bunyózzák az amatőr meccseket, hanem ez a kicsit rájön az újakra is, egy picit jobban védi a versenyzőt. Azzal is lehet sérülést okozni, de sokkal jobban védi a versenyzőt. Még egy meccset említenék meg, az első meccs szintén amatőr volt, Nikker Ronald a komáromi Kempó klubnak a versenyzője, sikeresen hozta a meccset, ezúton is gratulálunk. Gratulálunk neki.
Ezennel köszönjük szépen, hogy velünk voltatok, és annyit elmondanánk, hogy a következő adásban arról is fogunk beszélni többek között, hogy milyen egy MMA meccsre való felkészülés. Várunk sok szeretettel. Köszönjük szépen, sziasztok! Sziasztok!